Tudnátok, milyen sokszor kezdtem már el ezt a videót, és mennyi ilyen beköszönést vettem már föl, és egyiket sem fogom belerakni a videóba, valószínű csak ezt. Szóval nagyon régóta nem volt videó a csatornán, vagyis hogy 2-3 hete, ugye ez már nagyon soknak számít a rendszerességhez képest, és ennek megvan az oka, hogy miért nem volt videó. Ugye az elmúlt időszakban minden videó egy projektről szólt, egy E36 kupéról, amit konkrétan tényleg a halál torkából rángattunk ki. Senki nem értette, aki nézte a sorozatot, meg én sem, aki csinálta, hogy ennek mi értelme, és hogy miért ölök bele ennyi pénzt, ennyi időt, energiát, és hogy miért csináljuk ezt. Mai napig nem értem, és gondoltam, úgy vagyok vele, hogy ha majd egyszer lesz egy videó újra még erről az autóról, akkor egyben összerakom nektek azt, ami az összerakás és az utolsó befejezési folyamatok, hogy új fényben láthassátok, és ne kell már többet várni, hanem kész legyen az autó, és ezt ti is látsátok és tapasztaljátok, és azt hiszem, hogy eljött ez a videó, és ez az a videó. Amit mindjárt megmutatok nektek, de már hova raktam a csavarhúzót? Ja, itt van a nyúlványba. Innentől kezdve nagy bontás már nincsen, mert a hátsó futómű kint, a motor kint, a belseje kint van a kocsinak. Lassan elkészült a forgató. Nincs a lekezelve még a hegesztés és a leköszörőbe se, de egy próbaforgatást akartunk csinálni vele, vagyis akarunk. Tényleg az, hogy most ugye nincs csáposunk nekünk, és próbáljuk fölrakni valahogy az autót a forgatóra, aminek 110 cm a tengely magassága, tehát az autó nyúlvány magasságát kell 110 cm-re fölemelni, ami hogyha távolabb mész egy picit, akkor látszani fog, hogy nem olyan egyszerű. Most mindent bevetünk, nem egyszerű a sztori. És ugye itt lenne a taposó meg a küszöbrész következik most, illetve a nyúlványt próbáljuk majd visszahozni az életbe. Sziasztok srácok, szép jó reggelt mindenkinek! 1000 éve nem találkoztunk a csatornán videóban, és eljött az a napja a projektnek, amikor úgy gondoltam, hogy összegyűlt elég változás az autón, hogy be tudjam nektek mutatni, és tudjak róla beszélni, és ne ugyanazt a projektet lássátok a túloldalán a kocsinak, mint amit az egyik oldalra lakatoltunk, hanem egy tök újdonság legyen az egész autó látképe, amikor meglátjátok a kocsit, ami most van. Ugye, hát úgy néz ki a történet, srácok, hogy talpon van a kocsi, teljes mértékben bekerült az első futómű, le lett takarítva, a hátsó bölcső is végre fölkerült, és kész az autón a lakatos munka. Hát elég sok mindent kéne mondanom így nagyon gyorsan egyébként, és össze vagyok zavarodva, mert 2 hete nem volt a kezemben kamera. Bekerült a hidrós kézi is, a konzolja is meg lehet csinálni, be fogok majd mutatni, megígérem, hogy megmutatom, hogy készült, és mindent megmutatok nektek. A kocsi alját is, de kész lett, a motortír is kék, erről se beszéltem még, ez röviden annyi, hogy ilyen színen volt, és valamire le kellett túrantani, úgyhogy készül szépen az autó. Annyi lakatos munka van még, hogy azt a hátsó üvet kell kicseréljem, illetve itt a küszöb elejét befejezni, és készen van, le lett szedve forgatóról, ugye? Úgyhogy halad a kocsi, le lett takarítva a kormánymű, bekerült a kormányhardi, iszonyatosan jó dolog egyébként, bekerültek az M3 eltolt szilentek, és hát adapter az még nincs benne. Ugye itt a kormányszög adapter, ebből van nekem 2, és ugye ez került volna be az autóba, de sajnos ezt elnéztük, és ez E46-hoz való, és ez nem jó E36-hoz. Viszont ez Stretchco Bálint fél adapter, és olyan aranyos volt a Bálint, hogy felajánlotta, hogy teljesen ingyen kicserélni nekem egy 36-hoz valóra.
és akkor, mert ez se használt, ugye ez is tök új, és akkor nekem is meg lesz ehhez az autóhoz való, és neki meg hát lesz egy 46 pluszba, úgyhogy ezen a héten gyártja le nekem ehhez az autóhoz való adaptert, és innen is nagyon szépen köszönöm neki, mert nagyon aranyos, tényleg nagyon meglepődtem, hogy ezt ő ajánlotta föl, nagyon korrektnek tartom, úgyhogy nagyon boldog vagyok ez miatt, úgyhogy megvan az adapter, és nem futottunk akkora lukra vele. Úgyhogy halad az autó, a fékcsövek is teljes mértékben újak a gépjárművem, be van vezetve. Megmutatom majd a kocsi alján, srácok, hogy lett a hidrós kézének is megcsinálva a dupla cső, mert ugye ez ugye külön körül lesz, mert ugye tartályos a hidrós. És ami most történik, az itt van a motor, ugye ez teljesen fel lett újítva, mindenek kész lett neki, át lett tömítve alul, fölül, szívósor, vízpumpa, szíj, minden. Most még itt a végén elfelejtettem, ránéztem a termosztátra, de szerencsére képzeljétek el, ez egy olyan BMW motor, amiben volt termosztát, ráadásul Gates márkájú, ami nem is olyan rossz, úgyhogy ezt most visszapattintom, szépen fölrakom a váltót, lentkereket az autóra, és igazán megy vissza a helyére most a motor, tehát ha minden megy a mai napon, akkor már járni is fog az autó, úgyhogy teljes mértékben jól halad a projekt. Megint eltelt egy pár nap az előző jelenet óta, és az autóval történtek változások, hogy úgy mondjam, eléggé előre haladott a projekt. Szóval a technikai sorrendben az történt, hogy az autó lekerült a karosszéria forgatóról, mivel kész lett a kocsi alja teljesen, mind a két oldal, mind a két küszöb, és lekerült a forgatóról, majd fölkerült a tank, meg a hátsó bölcső, előtte ugye fölkerült az első futómű, és lekerült a kocsi lábra, és az volt az első ilyen nagy lépték, hogy talpon van a kocsi a saját kerekein, és így áll a műhelybe, és lehet összerakni az autót. Aztán a következő nagy lépték a motor volt, ugyanis bekerült a helyére vissza a letakarított, áttömített, upgrade-elt motor, ugye szervószivattyú, klíma minden nélkül rövidített szíjjal, ugyanis elektrohidraulikus szervos lesz, ugye? Úgyhogy bekerült a motor, ezen még rengeteg aprólék van, amit be kell fejezni, mivel amikor kivettem, meg úgy használtam, nem tűnt fel, de nagyon sok amatőrség van az be, ami hogy be volt kötve a motor, és nem is amatőrség egyébként, hanem ugye 39-ben volt ez a motor, és ez egy E36, és a köteg a motoron az 39, meg egy-két vízcső is, látjátok, hogy nem pont jók a fitek, illetve ez is milyen rohadt hosszú, pedig csak innen jön. Ugye hosszúak a kábelek, ez kell bele egy 36 köteg, és akkor ez orvosolva lesz, de hát ez senkinek nem a hibája, egyszerűen ezt meg kell venni, és ezért nem olyan tökéletes így a cucc, hogy de koszos a kezem amúgy. Elkezdtem az autónak a belsejét is visszatenni, megkaptam újra a szőnyeget, hátul még ugye hiányos egy picikét, az üléseket is be kell még tenni, illetve észrevehettétek, erről még sokat nem tudtok, de itt van egy hidrós kézi, külön tartályos lett, ami ugye azt jelenti, hogy dupla féknyereggel fogok menni hátul, és nem úgy lesz bekötve, mint szinte minden második drift autóba, hogy a gyári körbe, hanem ugye ez egy külön, teljes mértékben külön rendszer lesz, mivel így, hogy külön rendszerrel lesz ez a kézifék, így, hogyha ez a kínai fos munkahenger tönkre megy, akkor a lábfékem attól teljes mértékben függetlenül fog működni, és ez azért jó, mert hogyha esetleg valami történik ezzel a hidrossal, akkor haza tudok jönni, meg igazából működik az autó, csak hidrós nincsen, de ezen kívül ezért lett így. Megint megtörtént az a dolog, hogy nagyon sok pénzt elherdáltam alkatrészekre a kupéhoz, de szinte ez az utolsó olyan nagy lépcsőfok a projektnek, nagy kiadása, tudtam, van nagy kiadása, ami gátolja azt, hogy kész legyen az autó, és hogy ki lehessen próbálni menet közben és a gépjárművet, ez pedig nem más, mint a hátsó fékszet. Ugyanis megvásároltam a hátsó fékszetet az autóhoz, ugyanis ugye ez dobosfék volt hátul, mint tudjátok, és tárcsásítottuk az autót. Most kellett vennem 2 tök szép új féktárcsát, ezek nagyon szépek, és mindenféle nyereghez való dolgokat, felújító készleteket, mert ugye fel kell újítani a nyeregeket, azt is ide rakom, várjatok. Szóval van nekünk itt 2 nyergünk, vagyis 4, de azok még ott vannak lent, mert ugye dupla nyerges lesz hátul a hidrós miatt az autó. Ezeket nagyon szépen köszönöm Stróth Lóránnak, tőle vásároltam. Fontos megjegyezni, hogy ezt én hánytam le rózsaszínre, és nagyon csúnya lett egyébként, vagyis hogy Kata festette le, tehát ez nem azért lett, hogy szép legyen meg esztétika, csak hogy legyen valami színe. Ezt úgy adta el nekem a Lóri, hogy teljes mértékben felújítós, mert nekem olcsó kellett, és ezek olyanok, hogy tényleg tehát
Aton föl kell újítani őket, ezt ő csak így kibontotta egy autóból, de volt neki hatalmas választék, és rengeteg felújított ilyen fék alkatrésze is van Loránnak, amik teljesen újra vannak színterezve, fel vannak újítva, úgyhogy bátran keresétek ezért Schroth Lorit. Ezeket én tőle vettem, és a többi az meg ugye alkatrészboltos dolog, ugye fékbetétek, 46 fékcsövek hátra, ugyanis ezzel kiváltjuk az egyetlen a kis fémfékcsövet a futóműbe, és 46 fékcsőbe fogunk menni. A piros BMW is így van a Katáé, és ezeket nekem nagyon tetszik, mert sokkal egyszerűbb megoldás, mint ott még két fittinggel beszakadni, mert itt csak betekered, és teljes mértékben tökéletes. Ugye itt van a kettő felújító készlet a két nyerekhez, az a gyári fékhez. Új dugattyúk, új tömítések, ilyenek, ugye ebből még kell kettő a hidrosnak a féknyergéhez, de azt majd megveszem. Most anyagi megfontolásból csak a gyári féket fogom összerakni. Hidros be van kábelezve, azt is majd meg kell csak csinálni. Úgyhogy megvan a fékszet, itt vannak a kipufogózis tömítések, mert konkrétan nem volt benne tömítés egyébként, és hát most itt 4 van, megnézzük majd, hogy melyik jó bele. És ugye kipufogó se fog a leölőnél kifújni, és a további rendszert ezt meg majd megcsináljuk, mert az nyilván nem tökéletes még mindig, de legalább így nem fog kifújni a sztori. Úgyhogy ennyi történt, összeraktam az autó belsejét nagyjából tegnap, ugye, de ezt már láthattátok, azóta csak annyi bekerült a hátsó üléssor, ugye a pinti-puntival lefestett kockás mintával, nagyon jól néz ki szerintem, ilyen GT Golfos kicsit, de legalább egyedi. Úgyhogy elkezdtem a kocsi belsejét is összerakni, egészen jól áll már, a motortéri is. Jó, itt még vannak spagettik, ezeket el kell majd szépen rendezni, meg itt hiányzik még egy műanyag, ezeket meg kell csinálni, de az autó is működik, olaj van benne, már csak vízzel kell feltölteni és lelégteleníteni, bekerültek a lámpák az eleje a kocsinak, úgyhogy szépen legózgatom össze, szépen lassan, de biztosan egyébként, úgyhogy így áll a történet. Most fel fogom emelni a hátulját, és a féket föl fogom applikálni az autóra, és meglátjuk, hogy milyen lesz, aztán lelégtelenítem valahogy, és ki lehet próbálni a kocsit, fel lehet tölteni fékolajjal, és megnézzük akkor, hogy a váltó is kiemele, a kuplung is, és minden oké, úgyhogy ezek történnek most. Jönnek-mennek a napok, és folynak a feladatok az autóval, hogy minél hamarabb kész legyen. Most jelenleg a küszöböt csinálom, vagyis az történik, hogy ez itt lett hegesztve, itt ki volt hegesztve. Picikeg, itt húztam rá, itt csiszolgatom most itt szépen él alatt el, hogy jól nézzen ki. Itt is meg fogom csiszolni, illetve majd ide is kell gittelni, ugye a másik hívre egy picikét, hogy színbe legyünk a régi festékkel, és akkor lehet lerücsizni a festéket. És hogyha ez megtörtént, akkor igazából tök faszán állunk. A kocsi belseje az teljes mértékben összeállt, hála Istennek. Minden bekerült, itt a hidroskézi, és hát nem lett ugye elrejtve, mint gondoltam, de jól van ez így. És itt van egy sunyi gomb, ez a gomb lett egy nagyon fontos fejlesztésnek a gombja, amire nagyon büszke vagyok, hogy sikerült. Ezt Katával együtt csináltuk, a villany részét ő kötötte be, vagyis az ő instrukciója alapján készült, ami nem más, mint az elektromos szervó, úgyhogy, vagyis elektrohidraulikus szervó, itt kapott helyet a motortérben, mert itt tök nagy hely volt, tökéletesen ki van relézve az elektronikája neki, ugye ez egy Opel szervó, ott van egy relé, kapott biztosítékot, kapott hővédőlemezt a leömlőnél, hogy ez ténylegesen, tökéletesen egy biztonságban legyen, és egyébként nagyon jó szuperül működik, meg lettek csináltatva a hidrolika csövek hozzá, és baromi jól működik, úgyhogy elektrohidraulikus szervós lett az autó, úgyhogy egészen autóformája van neki, egyébként már csak össze kell rakni, meg egy picit lakatolni, úgyhogy jelenleg most ezt a küszöbé élet csinálom, aztán fújom, rücsizem le, és akkor utána lehet átmenni a kocsi túloldalára, ugyanezt megcsinálni, és akkor igazából srácok lassan kész a Verde, szóval nagyon sokat nincs is mit mondjak, de bakker lemerül a kamerám, úgyhogy csinálom is. Szóval az a helyzet, hogy még mindig nem igazán láthatatok az autóról olyan jelenetet, amikor a lábán van és működik, az autó megy, közlekedik és használatban van. Pedig elég sokszor történt már meg vele ez az elmúlt napokban, hetekben, hogy tesztkörökön voltunk az autóval, ugyanis teljesen elkészült és működik.
Ennek több oka van, az egyik oka az, hogy most eléggé lebetegedtem, egyébként nem érzem túl jól magam, valami nátha, influenza-szerű, nem tudom mi, lehet a hangomban is hallani, de nem vagyok a legjobb állapotban, sem erőügyileg, meg mentálisan sem, meg úgy sehogy. Minden rendben van, csak elkapott az őszi betegség, és ez, mint mindenki más, eléggé a földre dobja az embert, de rajta vagyok azon, hogy minél többet és jobban haladjon az autó így is. Mint láthatjátok, jelenleg az autómentőn van rajta, ugyanis ma este megyünk vele Zsigihez. Aki nem ismerné Zsigit, Márk Zsigó, ő itt a környéken egy ügyes szerelő srác. Ő állítja szinte mindenkinek a futóművét, főleg ilyen driftesebb kategóriájú autókban. Utcára, pályára, mindenhova, úgyhogy azért van az autómentő, mivel ehhez hozzá megyünk ma este, és belővi nekünk faszán a futóművet, ahogy kell az autóra, úgyhogy utcán is biztonságos használható legyen, de azért a drift specifikációs beállítások is jelen legyenek az autóba, ugyanis van egy-kettő trükk, amit hogyha alkalmazva a futómű beállítást, akkor sokkal kezesebb és jobb lesz az autó. Na, ezeket Zsigi tudja, és ő fogja nekünk pontosan, tökéletesen beállítani a futóművet. Ugye annyi a lényeg, hogy tök gyári futóművel megyünk, annyi, hogy van egy gyári cikkszámos E36 M3 eltolt szilent az első futómű nagylengőkar hátulján. Ugye ez gyári szilent, tehát nem poliuretán, hanem fekete szilent, viszont teli tömör gumi, nem úgy, mint a teljesen gyári E36, azt biztos tudjátok, ilyen hülye lukacsos. Na ez nem az, ez teli tömör, és el is van tolva ráadásul, és gyári cikkszámos is, szóval nem illegális. Illetve egy Stretchko Bálintféle adapter a BMS-től, a 36-hoz való adapter, ez jó akármanta, egy kicsit dőlést is, és tökéletes szöget, úgyhogy ez bőven elég, ez egy tök jó setup. Ennyi van az autó első futóművével varázsolva. Nem sok, semmi extra, de pont elég és pont kellő ahhoz, ahogy mi használni szeretnénk az autót, és tényleg egyáltalán nem tubizás, meg nem sok, hanem pont tökéletes. Azt hiszem, elérkezett a használat ideje. Na sziasztok srácok! Elérkezett ez a része is a videónak, hogy kipróbáljuk az autót. Én már járok vele egy pár napja és használom, és hát be kell vallanom, hogy van még mit csinálni az autón, és bőven nem hibamentes a gépjármű, de használható. Amennyire jó a futómű és jó a karosszéria, annyira lett ellentétes irányban balkán érzetű az autó, mert hihetetlenül csörög, csattog, mindenre zajos, jön a szél mindenhol be, de nem fogok érteni, ezt én csináltam az autóval, és miattam vannak így ezek a dolgok, de elég balkán a sztori. Ugye a váltó az vonyít, az sír, mint halljátok. Gázpedálom az nincsen, csak egy csonkot nyomogatok. Ezen kívül minden jó, a váltó nagyon be a szél, mert nem raktam vissza a gumit. De ezen kívül az autó az teljes mértékben üzemképes, és hihetetlenül erős. Na de nem fogok pofázni feleslegesen, nézzük az autót, és lássuk, hogy milyen lett az idei Winter Beater, aminek az építését nyomon követhettétek elég sok részen keresztül, és elég sok időn keresztül, de nézzük meg, hogy mennyire winterre a Winter Beater, és hogy mennyi erő van benne mondjuk egy száraz, körülményes, aszfaltos területen. Szóval az a tényállás, gyerekek, hogy az autó az valahogy nagyon élni szeretne, és lényegében olyan egyszerűen megy keresztbe, hogy hát nem tudom, olyan jó lett a futómű meg minden, hogy most látjátok, most adok egy, nem is kuplungolok, adok egy gázt egyesbe, szóval nem nagyon könyörög az autó.
Jaj, el fog fogyni a gumi. Szóval, mint látjátok, az autó működőképes, nyilván 1000 dolog van még, mint mondtam az előbb is rajta, amit meg kell csinálni és fejleszteni kell. Például kell egy váltót vennem, kell egy kinyomócsapágyat csinálnom, egy kuplungmunkahengert, meg ilyeneket, mert ezek el vannak fáradva, már alapból el voltak. Amikor hozzám került az autó, így ezeket meg kell csinálnom még, de jelenleg használható a gépjármű, vadonatúj fékek, minden, tehát műszakilag forgalomban a gépjármű teljes mértékben megfelel, szép lámpák, minden világít, a futómű is jó, úgyhogy tényleg teljes mértékben rendben van a gépjármű, és működőképes, használható. Nyilván a hibái majd jönnek ki, de ez előbb-utóbb kijavításra kerül nyilván, tehát sosincs kész egy ilyen autó, és ez erre is igaz. Mint látjátok, nem lett olyan durva a futómű sem elől, hát van egy kis dőlése, meg ilyenek, de ennyi, tényleg ez a minimális, ami szinte nem is szembetűnő, csak jó kiállást ad neki. Ugye ez BMS-es Stretch Cobalt féle adapterek, és igazából ennyi, tehát semmi más tuning alkatrész nincs a futóműben, egy nagy szög van benne és ennyi. A többi az mind gyári futómű, amit engedett beállítást, Zsigi állította be nekünk, Márk Zsigó, nagyon szépen köszönöm neki innen is, tényleg arany keze van, az én igényeimhez mérten csináltam meg a futóművet úgy, ahogy én kértem tőle, és így tökéletes lett számomra az autó. Nyilván közlekedni vele nem a legkényelmesebb, viszont hogyha keresztbe közlekedsz vele, akkor nagyon bárány az autó. Úgyhogy tökéletesen be lett állítva az eleje és a hátulja, és amint a gyári engedett, az is tökéletesen be lett állítva, és így ezekkel a futómű beállításokkal nagyon-nagyon jó az autó, úgyhogy tényleg csodálatos lett a kocsi. Egy dolog van, amit nem igazán értek az autón, és egyikünk sem érti, és nem tudjuk hova tenni ezt. Ugyanis ez az autó most, hát elkezdtem kipróbálgatni és járni vele, meg betesztelni az autót, és hát valami irgalmatlan erős. És ezt nem úgy kell érteni, hogy segre én azt tippelem, hogy ez 200 ló, mert nem a lóerőkről beszélek, hanem az akaratról, ami ebben az autóban van. Nem tudom miért, de tényleg irgalmatlan nagy akarat van benne, és nagyon-nagyon könnyen pörgeti a kereket. Ugye ez egy 20i, és egy 345-ös diffi van benne, tehát ez sem titok egyébként. Semmi náza diffi nincs az autóban, semmi. 345-ös differenciámű van az autóban, és így is nagyon-nagyon erős. És elvileg, tehát nem kéne erősnek lennie, és tényleg brutálisan tekeri a kereket. Most 2 konklúzió van, ugye nekem volt egy 28i dupla vanoszos drift autóm, ugye a sárga, sokan ismeritek, még videó is van róla a csatornán. Az 28i volt, de abban esküszöm nektek, az erősségre nem volt olyan erős, mint ez a 20i. Szóval vagy az van, hogy ez nem 20i, hanem hogy egy egyvanoszos 28i, és valahogy így elkavarodtak az információk, vagy a másik lehetőség az, hogy ez tényleg egy 20i, egyébként motorszámot majd megnézem. Az szerint 20 egyébként, de nem értem tényleg. És a másik lehetőség az az, hogy ez egy nagyon-nagyon jó erőben lévő 20i, és az én 28i drift autón volt valami harmad gyenge, elfáradt szarmotor. De tényleg nagyon hálás ez a kis szar, hogy megmentettük. Ugye sokan tudjátok, sokan nem, hogy ez az autó, ezt nagyon sokan ismerik, ezt a 36 kupét, mert ez mindenkié volt, már így is hívták, hogy mindenki autója, mert rengeteg emberhez hozzákerült, mindenki szétbaszta egy kicsikét, és mindenki eladta, aztán meg aki megvette, azért adta el, mert látta, hogy egy kurvára szar autó, és hogy elbontani sem éri meg az autót, annyira szarállapotú volt, és hát így került hozzám, ugye, nem tudom, hanyadik tulajdonosa vagyok az autónak Magyarországon, az biztos, hogy az utolsó, de így került hozzám az autó, hogy mindenki kidobta, és utálták, és ismerték, hogy ez egy hulladvágy. Na, ez megváltozott, jelentem mindenkinek, ez az autó egy rozsdamentes gépjármű, tökéletesen, igényesen kilakatolva, és egy magához képest elég náza setupot kapott, úgy összességében mindenben az autó, hogy ez egy tökéletes winter beater legyen. Ha láttátok, hát a hidros kézékbe be lett kötve, ezt az LR Racing-től vásároltam, ez egy tartályos kézi, ugye, mert hátul dupla féknyergesek vagyunk. Lényegében annyi, hogy ezt a karatoldót ezt én gyártottam bele, mert itt volt lent, és rohadtul nem volt jó. Így meg lehet elég erősen rántani, és így elég fasza a kézifék, tényleg tökéletesen működik. Igazából ennyi, kapott itt a kapcsolót, ez a villanyszervó, szóval beindítod, bekapcsolod, szépen elindul a villanyszervó, és akkor utána van szervód, nem terheli a motort. És nagyjából ennyi a NASA technológia a kocsiba, teljes mértékben rendben van így. Olyan nagy csapatás ebben a videóban még nem lesz, hogyha ilyen tartalomra vágytok, ami lesz egyébként, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és kövessétek a többi videóinkat is.
mert akkor nem fogtok lemaradni róla. Tényleg fontos, iratkozzatok fel, mert az nekünk visszajelzés arra, hogy gyártsunk nektek ilyen rugatós, csapatós tartalmakat. Szóval, srácok, igazából ez a videó nagyjából ennyi is lenne lényegében. Az autó bemutatása az nagyjából megtörtént. Hát lényegében nem tudok más mondani, úgyhogy legyetek jók, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!